Szóval nagy kórusok szóltak volna meg, ezek mi lettünk volna ketten a kórus, és hogy én nem tudtam folytatni, és akkor János a gitáron, hogy na, így indult, azt hiszem ez volt az első dal, amit együtt írtunk, zene, és a Géza ebbe belejött délután valamikor, föl a Bródiba fölrobogott, és mondta, hogy mi van dallam, leült, és mondta, hogy na, akkor így ezt mondját, hogy akkor, igen, hogy így, hogy és megírta a Budapestet. Tehát ez nem lett opera, tehát, és akkor el is döntöttük, hogy hagyjuk ezt az operát, ez hülyeség, korán van még az nekünk, hogy operát írjunk. A Géza kitalálta, hogy ez ne egy ária legyen, hanem ez legyen egy levél, és írjuk Irénnek. És akkor hogy? És akkor egy dallamot kellett, és én már a Novák Jánostól már akkor évek óta el akartam cserélni egy dallamot, mert a Novák írt egy gyönyörű dallamot a Latinovics Zoltánnak, aki egy kosztolányi verset énekelt, hogy aranyidők, vigasztaló mosollyal szomorító, kibékítő. Vágytam vakon, és ami vágyam itt ott megmaradt még, eléd rakom. Bús szemi bölcs itt állok, karomon a gyermek, alá gyümölcs. Akar, egy ember ága, görcsös és gyümölcsös, lombos és gyümölcsös. Mit is akar? Vágytam akkor. A sors vagyok. Nem. Igen. A méz, a tűz, a könny, a szív, az élet. És ez a dallam olyan volt, ez a Novák dallam, hogy azt gondoltam, hogy bármi, amit eddig írtam dallamot, odaadnám a Jánosnak valahogy, hát ez persze nem jogi kérdés volt, hanem erkölcsi, hogy odaadnám, csak hogy ezt a dallamot adja nekem. Tehát, hogy ezt én írtam, és az összes többit ő. És nem alkudoztunk, de komolyan megfordult a fejünkbe, csak tudtuk, hogy képtelenség, amit ő írt, azt ő írta. Úgyhogy a Levélnővéremnek levélrész dallama, az Novák Jánosé. János nagy lelkűen odaadta.